Sziasztok! Én Harmonikin vagyok. És megint kéregetnek tőlem. Láthatjátok, hogy most a YouTube-os tevékenységeim ennyi van. Most akkor kezdek egy kis Skyblockot. Hát nem tudok mit mondani, mit is mondjak. Bocs a felettébb élesen idegesítő hangomért. Próbálok mélyen beszélgetni. Gép mindig így érzékeli, hogy legyen nagyon magas. Jó van. Tudom mi? Ó, kaptam egy saplinget. Ez szuper. Picit leveszem a hangerőt. Ó, bár. Nem baj. Menj innen. Au. Most amúgy egy Rising Empire szerveren vagyok a Legendary MC-n amúgy. Ó, mennyi élmény van. Mi a szarozott? Ó, egy felettébb jó szigetnél ébredtünk. Bocs, hogy nem beszélek annyit, mert végül is minek. Tovább videók lesznek szent. Az anyád. Hú, ebben majdnem beledöglöttem. Próbálok minél több követ bányászni, de inkább vágok. Na, bányáztam egy pici követ, nem is keveset. Mondjuk építkezzünk erre. Jaj. Nincs mit mondanom.
Ja, csak azt nem értem, hogy miért kell ilyen szomorú zenét játszani, amitől az osztálytársaim lány része mindig sír. Elkezd könnyezni. Igaz, tudjuk, elvállás 8-tól úgysem volt annyira nagy sok haverom 8. osztályból. Sőt, ma örültem, hogy elmennek. Bocsánat, csak meggazítom a flash-t. És akkor hát ilyen rossz, megható zenét. Én betennék valami kemény dubstepet, hogy végre itt a nyár, vaze, az cső, nem kell már itt szomorkodni. Érdekes, hogy egy műsort se adtak, rajtunk kívül egy műsort se adtak elő, mivel a nyárt köszöntöttük. Hát ez elég érdekes. Ne. Júj. Hát van eddig egy feliratkozóm. Az is csak azért iratkozott fel, mert szépen megkértem. Nem azért már annyira akart. Végre valahára meg lesz a generátor. Ó. 1, 2, 3, 4. Hát ennek a videónak hamarosan vége lesz sajnos. Bocs, hogy bandikammal veszem fel. Bocs a hangom miatt. Hát nem vagyok. Ez a videózgatás nem annyira kezdődik jól. Egyedül vagyok. Hát ezt elcsesztem. Hát ezt nagyon elcsesztem, nem lesz örök vizem. Ha, mindegy. Ennyi már csak elég lesz, hogy hát végezzek. Mi van? Miért nem megy le a víz? Ó, víz! Menj le, az a baj, hogy... Mindegy. Most miért nem megy le a víz? Úgy látszik, mégis lefoly, csak nem láttam jól. Hát nem valami izgalmas ez a videó. Bevallom őszintén. Na mindegy, sziasztok!